Üdvözöllek, testvérem! Az Egy csoda minden nap mai címe: van-e Istennek rejtett üzenete? Észrevetted-e, hogy Pál úgy tartja, szenvedése a sátántól jön? Pedig ez a tövés egy kinyilatkoztatást is magában foglal. Lehetővé teszi Istennek, hogy még rendkívülibb módon nyilatkoztassa ki magát Pál életében. Lehet, hogy megengedve a szenvedést, egy csodálatos üzenetet rejtett belé számodra Isten. Nézd csak meg a helyzetedet, a betegség, a szófogadatlan gyerek, a kapcsolatbeli nehézség, és a fizikai vagy érzelmi sérülés mögött ott van Isten. Tapintatosan belecsúsztatott a borítékba egy szerető és együttérző üzenetet, egy bizonyos és biztos ígéretet. Elég neked az én kegyelmem. A Korintusiakhoz írt második levél 12. fejezetéből a 9. vers ez. Ha megpróbáltatásban van részed, testvérem, el ne felejtsd. Frusztrációd csak gyűrött és piszkos boríték. De szeretettel és kegyelemmel teli isteni üzenet van benne. Imádkozom, hogy a Szentlélek segítségével ma rábukkanj. A Szentírás szól így: erősítsétek a lankadt kezeket, és szilárdítsátok a tántorgó térdeket. Mondjátok a remegő szívűeknek, legyetek erősek, ne féljetek. Íme Istenetek bosszúja jön, az Isten, aki megfizet, ő jön, és megszabadít titeket. Ezsaiás 35. fejezetéből a 3. és 4. versek. Testvérem, köszönöm, hogy vagy.